mindig igyekszem beletenni egy mesébe, az a humor, hiszen egy oldottabb, jó hangulatú történet az szerintem jobban megragadja a figyelmet. Mindenképp szeretem, hogyha van benne valami reális, ami az életünkhöz kapcsolódik, de van benne varázslat is, tehát a fantázia megjelenik. Kihívásként talán azt látom benne, hogy mondjuk a szóhasználatra, a nyelvezetre figyelnem kell, illetve arra, hogy mondjuk érthetőek legyenek a poénok, minden cselekményszálat elvarjak, de szerencsére a két fiamon tudom tesztelni a történeteket, úgyhogy mindig szoktam látni, hogy működik egy történet. Én gyakorlatilag a legapróbb tipegő kortól már javasolnám nekik az akár mondókás könyvek, akár egyszerű kis mesék olvasását, hiszen annyival többet tud adni, hogyha valaki gyerekkorában végig találkozik könyvekkel, és egy teljesen más világ nyílik meg előtte. Nyilván a nyelv, a szókincs nagyon sokat tud fejlődni általa, a kifejezőkészség, az, ahogy a nők is majd beszélni, írni tudnak a későbbiekben, ez az egyik oldal, és a másik pedig maga a képzelet, a fantázia, amit nyilván nem csak abban tudnak használni, hogy minél kreatívabbak legyenek, hanem akár még a probléma megoldásban is tudják majd kamatoztatni.